Üdvözöllek, kedves nőtársam, én Vég Anikó vagyok, és a nőiségmasszázsról fogok beszélni. Akkor szól hozzád ez a videó, ha nem szereted magad, nem tudod elfogadni, esetleg nagyon sok megaláztatásban volt részed, gyerekkorodban soha nem dicsértek, vagy nagyon megváltozott a testalkatod, és ezt nem tudtál vele megbarátkozni, annak ellenére sem, hogy mondjuk a párod így is szeret, és így is kívánatosnak tart. Ha egyrészt frászt kapsz a gondolattól, hogy le kell vetkőznöd, vagy eleve soha nem is voltál masszázson, akkor szeretnélek megnyugtatni, hogy itt tehát fehér neműben vagy, és vagy alul, vagy fölül mindig letakarlak, tehát csak az a rész fedetlen, amit éppen érintek. Ez egy olajos, nem is mondanám masszázsnak, hanem inkább egy ilyen simító, olajos simító kezelésnek. Nem érintek semmilyen intim részt, nem érintek, mint hogyha elmennél a gyógymasszőrhöz. És az a fontos, tehát nem a mozdulatok a fontosak, hanem nem csak a mozdulatok, hanem az olyan érzésekkel, gondolatokkal viszem végig az egészet, és magamban olyan mondatokat mondok, amire neked óriási szükséged van, és mondjuk soha nem kaptad meg őket. És ettől lesz egyedi, mindig személyre szabott. Hogyha úgy érzed, hogy már eleget szenvedtél, akkor várlak szeretettel, vedd rá magad, és gyere! Addig is minden jót kívánok! Szia!